Vagy mint azóta, hogy Trójánál utoljára láttuk egymást. Rosszul. Nézd, a mezőkön a görög és amazon sereg veszetordasként hogy tépázza egymást. Jupiterre azt se tudják miért. Esti elhullnak ezek a veszettek egymás torkába mélyeztett fogakkal. Menk! Mi dolguk velünk ezeknek az amazonoknak? Nézd a tenyerem! Esküszöm neked kifejezőbb, mint az ő arca volt. És akkor szeme hirtelen megáll Achilleuson. Nyaka tövéig elönti a bír. Úgy ég az arca, mint aki körül hirtelen lángba borult a világ. A nő szégyenében, dühében, ismét övig pirulva fordul oda hozzám, hogy ő Penthesilea, az amazonok királynője, ezért válaszát nyilakkal fogja meglövetni nékem. És már támad. Megvetett Achilleus! A természetben tudtommal erő és ellenállás van csak. Nincs harmadik. Görög és trójai. Mintha felednék Helénát, ekképp egyesülne, hogy a közös ellenséggel így szembeszállj. Üdv néked, győztes, dicsőség neked, Rózsa ünnep királynője, dicsőség. Üdv Halas! Istenek! Nézd, egyetlen dárdát sem látni már. Fölvonultál seregedre, ezekkel elvártad a Skamatrosztól Achilleus. Menj el tovább, látni se lásson! És első útja Jupiterre, mondtam, a görögök sánca mögé vezet majd. Magamra gondolnék csak. Szívbéli vágyaim szólítanak vissza a harcmezőre. Éppen a sorsa. Aztán a pusztulás, mely itt az örök tévújót Mánorán és rontó szárnyát szogatja messziről. Tudom jól, mit kíván tőlem az Isten. Tudom. Nem térek meg barátaim közé. És esküszöm. Pergamosra látom addig, míg mennyasszonyomnál nem tettem őt, és halálos sebekkel koszorúzott homlokát nem szánkáztatom a földön. Csak az van. Tudjuk, Úrunk, kereszten nincs még. Padba vonult az ifjú ellen, akit szeretel. Az ízó vágy, hogy végre birtokolja, megzavarta zsenge érzékeit. És ahogy Achilleus szétnyitná az ágakat, hogy lába elé boruljon, az örjöngő erővel feszíti át, hogy a két vége összecsókolózik. És céloz, és lő, és nyakat talál. Achilleus!